Sziasztok! Ez az Eurosport és az Atlétika TV rekordtán podcastje, egy változata, igazániból álló rajta a neve, ez a második. A Szűcs Valdó után egy újabb gátfutó a vendégem, Kerekes Grétát köszöntöm, és nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, aki egy egyéni csúcs után van, nagyjából egy hónappal. Vannak szavak arra, vagy el tudod mondani, hogy amikor megláttad a kijelzőn a neved mellett azt a kerekszámot, ugye 8 másodpercen szerettél volna belülfutni, és ez egy egyéni csúcs volt a középdöntőben, hogy mit éreztél? Igazából most, ahogy ezt említed, még most is kirázott a hideg. Amikor beértem a célvonalon, akkor valahogy úgy azt érzi az ember. Tehát, hogy még hogyha egy milliméterről is beszélünk, azt érzi, hogy ő van elől, vagy nem vagyok elől, és én éreztem, hogy negyedik, akár harmadik is vagyok, de nyilván itt tudtam, hogy az európai bajnoksági döntőről van szó, tehát, hogy ezzel nem játszok, ezzel a gondolattal, ez nem egy megyei bajnokság, és tényleg amíg vártam, hogy kihozzák a neveket, ugye az első hármat azt nagyon gyorsan kihozták, és ugye az első 4 jutott be a döntőbe, igazából akkor, amikor a harmadik nem én voltam, akkor egy kicsit így picit megfordult a fejembe, hogy elhitettem magammal, hogy az 1-4-be vagyok, de egyáltalán nem biztos. Lehet, hogy pont az 5. lettem tényleg azzal a milliméterrel, és hogy azt is fogadjam el, nehogy kudarcként éljem meg. És akkor kiugrott a nevem ugye, hogy 4. helyen Kerekes Gréta, és 8:00-val, hát tényleg egyszerűen hirtelen abban a pillanatban szerintem nem is tudtam annyira örülni neki, mint később. Tehát kellett idő ahhoz, hogy ezt feldolgozzam. És hát 8 másodperc kereken, amit írtak a neved mellé, bár akkor a kommentátorok mondták, hogy ez egy picit azért belül volt, egy pár, 7,999, és akkor ott a végén hiányzott, amit felfelé kerekítettek. Volt benned egy ilyen, vagy az soha nem volt benned azóta sem egyszer-kétszer kis ördög, hogy a kutyafáját, az a minimális, tényleg ez a tehát, hogy ilyen a fene vigyel. Nyilván hogy... szerintem egy sportolóban mindig benne van az, hogy egy picit lehetett volna jobb, de hazudnék, hogyha nem lettem volna elégedett, hiszen tényleg egyéni csúcsról beszélünk, tényleg az életem legjobbamat hoztam, amikor kellett, amikor a legfontosabb volt. És még a döntő előtted volt. Így tehát, van. hogy azért az nagy különbség. Így utólag lehet egy picit talán ilyen dühítő. Hogy... Igen, inkább azért dühítő számomra, mert szerintem aki nézte a közvetítést, az láthatta, hogy szó szerint elhagytam a 8-as pályát, ugye a pályámat, tehát egy kicsi kitérőt tettem a 7-es pályára, és hogyha ez nincsen, akkor biztos vagyok benne, hogy most 98 vagy 97, tehát biztos, hogy egy ilyen 300 ez így benne volt, tehát ezért dühítő, de hát az élsport az ilyen, tehát hogy tökéleteset futni 60 gáton nagyon nehéz, tehát mindig lesznek benne aprócska hibák, de igazából tényleg nincs mit magyarázkodnom, hiszen 8:00 egy döntőfutást érő futás volt. Én inkább tényleg, hogyha így visszagondolok arra a futásra, azért örülök nagyon ennek a futásnak, mert ahogy visszaemlékszem a futásra, iszonyatosan küzdöttem. Tehát, hogy azt nem lehet mondani arra a futásra, hogy itt-ott, amott marad benne. Tehát emlékszem, ahogy leléptem az utolsó gátról, és szinte vicsorítva, már a szememet is becsukva, tehát, hogy mondom, itt világcsúcsot kell futnom az utolsó gátról ugye a befutásig. Tehát tényleg küzdöttem, a apait, anyait beleadtam abba a futásba. És milyen érdekes, mert hát ugye 7. lettél aztán a világ döntőben, és 4 évvel korábban volt már egy 5. helyed, és a 100-ra ugyanannyi az idő eredménye, tehát van egyébként egy 5-ös ugrás nevű rovat is, ahol Gréta elég sok mindent elárul, úgyhogy a mindenféle közösségi platformokon majd azok is szépen felkerülnek, és tehát, hogy ott említetted, hogy mennyivel erősebb lett a gátfutás mezőnye, nem csak világszinten, hiszen egy olyan űr eredmény most már a világcsúcs is, ami 100-on nem tudtam annyit hajdanán, bár ez az én szegénységi bizonyítványom, de alapvetően, hogy az európai mezőny is elképeszt, hogy ugyanazzal az eredménnyel, most 2 hellyel
hátrébb szorultál idézőjelben, és a másik az, amit kiemelnék, hogy mondtad, hogy nagyon küzdöttél. De az egész 4 évedre azért, ami a 2 EB között eltelt, ott azért azt el lehet mondani. Én ezért bevallom, hogy nagyon felnézek rád. Köszönöm. Olvastam egy interjúban, nem nagyon fejtegették, én sem akarom, tehát nem akarok semmi olyan kérdést feltenni, ami esetleg nem annyira kellemes, de hogy volt egy olyan mondatod, egy félmondatod, hogy volt ősszel annak is esélye, hogy abba hagyod. Ez így van. Igazából most annyi információt mondtál, hogy azt sem tudom, hol kezdjem. Igazából én ezért a 7. helyért azért vagyok nagyon büszke, és büszkébb, mint a Glasgow-i 2019-ben az 5. helyezésemért, mert ahonnan én visszajöttem. Tehát tényleg ősszel én a befejezésen gondolkodtam, nagyon rossz szezonok voltak magam mögött, nagyon mély gödörbe kerültem, nagyon mélyen voltam, és szerintem nagyon sokan a helyemben a könnyebb utat választották volna, és azt mondják, hogy ennyi volt, és köszönöm szépen, én már nem tudom összeszorítani a fogamat, és pont ezért én Isztambulba úgy érkeztem, hogy nekem nem biztos, hogy a döntőben helyem van. Nem biztos, hogy ez most még nekem van rendezve, és tudtam nagyon jól. Én amúgy úgy gondoltam, hogy a döntőért 8-on belüli futás kell. És én ezért nem raktam a fejembe azt, hogy igen, nekem ott a helyem. Tehát én Glasgow-ban úgy érkeztem 2019-ben, hogy azért nagy esélyem van a döntőre. Tehát, hogy ott tényleg egy felfele ívelő szezonban voltam, tényleg az előző éveim is nagyon jók voltak, tehát, hogy ott úgymond elvárható volt tőlem. Itt szerintem januárban nem sokan fogadtak volna rám, hogy a régi Kerekes Gréta felbukkan, vagy hát egy 2.0 Kerekes Gréta, és ezért vagyok nagyon büszke erre a döntőfutásra. Persze az egy kicsit úgy, amikor beértem is 8.03, nekem is rögtön ez jutott az eszembe, hogy ezt az időt már futottam, ugye 4 évvel ezelőtt Glasgow-ban, és akkor 5. lettem ezzel, de nem ugyanarról beszélünk, nem ugyanarról a szituációról, nem ugyanarról a Grétáról beszélünk, azóta én nagyon-nagyon sok mindenem mentem keresztül, nagyon sok jón, és nagyon-nagyon sok rosszan. Tehát ebben a sikerben, ebben a döntő futásomban, az isztambuli EB szereplésemben nagyon sok kudarcot kellett, hogy feldolgozzak, tényleg nagyon sok rosszat kellett kapjak, ahhoz, hogy én ennyire jó legyek. Mert amikor ősszel én végül eldöntöttem, hogy összeszorítom a fogamat, és bebizonyítom itt mindenkinek, de főleg saját magamnak, hogy én nem vagyok egy ilyen könnyű eset, hogy ennyi kész feladom, tehát engem nem erre neveltek, nem én a családom, akkor úgy döntöttem, hogy tényleg ami rosszért, a rossz versenyek, a sok kudarc, nagyon sokan leírtak, tudom, hogy legtöbben leírtak, nagyon sok rossz szakarom van mai napig, és én hálás vagyok nekik, mert én iszonyatosan tudok ebből táplálkozni, tehát ebből élek, tehát én nem a szép szavakból, nem abból, hogy engem felemelnek, én sose ez a sportoló voltam, tehát valamiért nekem mindig több rossz akarom volt, mindig több rossz indulatú ember volt, de én ezeket, hál' Isten, az évek során megtanultam kicsit így 3 lépéssel távolabb tartani magamtól, és tényleg amit meg hallok tőlük, amit esetleg elér hozzám, azt pedig abszolút jóra fordítani. És ez bebizonyosodott, hogy ez sikerült nekem. Ez azért óriási lelki erőt feltételez szerintem legtöbb ember, hogyha magáról negatív bármit hall, pláne hogyha többet is, még hogyha esetleg akár az éppen addig az éve vagy szezonja alapján ez még reális, azért az még úgy még letolja. Tehát, hogy szerintem ez egy kivételes adottság, és valahol a tehetségnek egy igen komoly összetevője, bár ez megint csak az én saját véleményem, hogy van, akinek megadatott az, hogy olyan, mint egy Usain Bolt, hát igen. De neki is azért kellettek, biztos neki is voltak hullámvölgyei, nem csak hegyei.
illetve említettük azt, hogy voltak kemény éveid. Tehát ugye 4 év az egy konkrét olimpiai ciklus, 2019, most fedett pályára vonatkoztatunk, de én úgy emlékszem, hogy a tavalyi fedett pályás VB-re is mehettél volna, igen, és már ott is ti döntöttetek így az edződdel, hogy inkább kihagyjátok, és nekem ez is egy olyan döntés volt, ami nekem azt mutatta, hogy igenis te kőkemény vagy, mert bevállalod azt, hogy jó, nem megyek ki, mert nem azt fogom futni, amit én elvárok magamtól, és ezt vállaltad, hogy ezért kapsz hideget vagy meleget. Hát az nem volt egyszerű döntés, ráadásul Spiriev Attila kérdezte meg, hogy szeretnék-e indulni, vagy hogy akkor megyek, mert ugye nekem 2018-ból volt meg a szintem. Igen, nem, bocsánat, 2019-ből, nem, már hülyeséget beszélek, bocsánat. Tehát egy éve korábbról. Igen, tehát ugye tavaly volt 22, és 21-ből volt meg a szintem, na hát már azt sem tudom, milyen évet írunk, és meglepődött Spiriev Attila is, amikor így tényleg póker arcon azt mondtam, hogy én nem szeretnék kiutazni, és nem azért, mert nem szeretnék egy fedett pályás világbajnokságon részt venni, de fizikálisan se voltam azon a szinten, hiszen tavaly 8-28 másodperc volt az idei legjobbam 60 gáton, és ugye 3. lettem a fedett pályás országos bajnokságon, de lelki erőm se volt, hogy én ott részt vegyek, és meg is kérdezte Attila akkor, hogy biztos, hogy így döntök, mert mi van, hogyha ez lesz az életem utolsó világversenye. Tehát ott ő is egy kicsit elbizonytalanodott velem kapcsolatban, hogy nem biztos, hogy már lesz belőlem valami, vagy ugyanaz a régi Gréta, és én határozottan tudtam, hogy igen, ez a döntésem, és ha nem lesz több, akkor nem lesz több, de így akkor befejezni, meg nem fogom a pályafutásomat, hogy kimegyek egy világbajnokságra, ráadásul nem is egy Európa-bajnokságra, hogy fussak egyet. Tehát én már nem az a kategória vagyok, mert egy fiatalnak ez nagyon jó lehetőség, meg én is, amikor fiatalabb voltam, akkor éltem a lehetőséggel, de azért az én nevem mellett már van egy Európa-bajnoki 5. helyezés, és ezt nem, tehát meg a lelkemmel se tehettem volna ezt meg. Tehát nem kellett volna az, hogy még egy rugás ott érjem. Nagyon helyesen voltál önző, ha szabad ezt mondani, és ha visszautaltál, ugye, hogy nem most kezdted már. Én még emlékszem, hogy amikor én még annó hajdan a végét jártam, de már akkor ott voltál az Európa-kupákon és a válogatottban, nagyon fiatalon, hiszen ugye Debrecenből indultál, aztán utána volt egy kitörő az Egyesült Államokba, ahol azért ott sem volt egyszerű, ha jól tudom, akkor egyetemet váltottál, és a második jött be, de annak is egy sérülés vetett véget, és annak köszönhető tulajdonképpen, hogy itthon folytattad, és akkor itthon is tanultál, tehát hogy azért valahogy összeállít a végére a kép, és itthon ugye Karlik Pál után most ifjú Tom Hauser Istvánnál készülsz, aki azért elmondhatja, hogy Kis Dánielt és Bai Balást kinevelte. Amikor elkezdtetek együtt dolgozni, akkor ők aktív, vagy hát Balázs aktív volt még, vagy már igen, aktív igen. volt Tehát még? én abszolút, én úgy kerültem ifjabb Tom Hauser Istvánhoz, ugye nem mondhatjuk, hogy Pisti, hát mindannyian így ismerjük, hogy igazából először nem is Pistit kérdeztem meg, hogy elvállalna-e, hanem Bai Balázsnak írtam egy üzenetet, hogy fel tudnám-e hívni valamikor, és őt kérdeztem meg, hogy mit szólna-e ahhoz, hogy én csatlakoznék a csoporthoz, mert én úgy gondoltam, hogy először neki kell ezt elfogadnia, vagy ő mondja azt, hogy nem, mivel hiszen akkor szerintem ez azután volt pont, igen, amikor világbajnokságon 3. lett, ugye a londoni világbajnokságon, igen, mert az 17-ben volt, és 18 szeptemberétől kezdtem el velük dolgozni, és nagyon rendes volt Balázs, mert rögtön mondta, hogy persze, ő tőle nyugodtan, Pistit kérdezzem meg, ő a főnök, és hát először Pisti csodálkozott amúgy a felkeresésen. Igazából nem mondom azt, hogy aggódott, de ugye neki női rövidgátasan nem volt. Tehát ugye a férfi meg a női rövidgát azért más. Egy női habitus más, mint egy férfi habitus. Tehát kicsit Pisti izgult, mert annyira nem ismert engem személyesen, csak hallásból.
Na és hát hallásból nem azt mondom, hogy nem jókat hallott rólam, csak ő elkönyvelt engem egy olyannak, hogy flegmább vagyok, tehát hogy nem ilyenre számított, amilyen vagyok, és aztán leültünk, és azt mondta, hogy jó, próbáljuk meg, miért ne. És én úgy voltam vele, amikor ugye Kallik Páltól eljöttem, és Pistihez jöttem, hogy igazából engem nem érdekelt volna, hogyha nem futok jobban, gyorsabban. Tehát nem az volt a fő célom, hogy én itt világcsúcsot akarok futni. Egyszerűen jó, tehát annyira akartam egy jó gátas közegben edzeni, ugye akkor Bai Balázssal, tényleg nagyon sok fiatal volt, a Kis Dani is lejárt hozzánk nagyon sok edzést tartani, tehát szerettem volna minél több technikai dolgot magamba szívni, hiszen én elég későn kezdtem el atlétizálni, és ezért nekem a technikai része mind a futásnak, mind a gátozásnak kimaradt. És nagyon sokáig ugye kaptam azt, hogy nagyon jó, hogy gátfutó vagy, de nem tudsz gátazni. Tehát, hogy mindig sebességből oldottam meg, és ezért én egész karrierem során kerestem egy olyan edzőt, aki valamilyen szinten engem össze tud csiszolni egy kicsit technikailag, hiszen tudom, hogy tökéletes nem leszek, azért nem 20 évesen kell az emberbe beleépíteni egy új technikát, de lehet csiszolni, mindig lehet. Egy gyémántot is lehet folyamatosan csiszolni, és ezért szerettem volna velük dolgozni. Hát végülis azért magadra cáfoltál, mert utána ugye egy évig készültetek együtt, és utána jött a 2019-es fedettebb, és nekem egyébként most, hogy mondod, az is egy hát tök jó dolog, mert nagyon nagy lutri edzőt váltani. Igen. Ahogy te is mondod, hogy nem feltétlenül jön ki, akár még, hogy lehet, hogy 2 év múlva igen. kijön az az eredmény, amit majd de össze kell szokni. Ugye Pisti is, ahogy mondtad, inkább fiúkkal igen. foglalkozott, meg az egy másik történet, hogy náluk azért a technika sokkal hangsúlyosabb, mint a női gáton, hát, ahol van, aki csak olyan csúnyán végigrongyol rajta, hogy rossz nézni, viszont ebből akkor te tudtál úgy profitálni, amit ő szépen áttranszformált a női gátra, viszont ehhez akkor neki is kőkeményen készülni kellett. Meg van ilyen kis jegyzetfüzete, azt is hát jól persze, olvastam. neki mindenne van, jegyzetfüzete, videófelvételei, tehát én amúgy igazából nem attól féltem, hogy nem fog érteni a női gáthoz, hiszen ért, tehát élhal a gátfutásért. Voltak neki ugye 400 gátas női tanítványai, szóval bennem egy picit sem merült az fel, hogy esetleg nem tudja majd, hogy mit csináljak. Inkább arra voltam kíváncsi, hogy a személyiségünk kijön egymással. És ugye, ahogy elkezdtük megismerni egymást, folyamatosan mondta, hogy de jó, Gréta, én olyan kellemesen csalódtam benned, mert én nem így írtalak le. Tehát, hogy ugye nem ismert, nem beszélgettünk sokat, sokan azt hiszik rólam, tehát hogyha most egy atlétika pályán látnak, főleg versenyen, hogy flegma, beképzelt, nem merek hozzászólni, el van szállva magától, közben egyáltalán nem ilyen vagyok. Tehát, hogy én nagyon alázatos vagyok, nagyon sokat tudok dolgozni, és utána Pisti, amikor ezt meglátta rajtam, hogy ilyen vagyok, akkor tényleg nagyon megkönnyebbült, és akkor szerintem akkor így a tolla is jobban elkezdett fogni az én edzés munkámmal kapcsolatban, és ahogy mondtad, rögtön az első évben ugye nagyon szép sikereket értünk el, de hát ugye itt vagy az edzőváltás elején jön egy hirtelen kiugrás, vagy az jön, hogy sokáig stagnál a versenyző, és utána érik be akár a munka. Hát nekem jött egy nagyon szép évem, ugye a 19-es évem tényleg álomszerű volt. Berobbantál tulajdonképpen az elitbe. Így van, tehát akkor robbantam be. Helyen. De ugye utána, hogy jött a 2020, utána elkezdtem stagnálni. Ugye utána bejött a Covid, és ráadásul én az egész Covidot, a karantént, én Debrecenben töltöttem egyedül, edzők nélkül edzettem. Covid után nekem jött egy térdsérülésem, amikor meg is kellett szúrni a térdemet, tehát hogy ott akkor azt hiszem az a 2020-as év volt. Akkor volt a karantén, vagy 21? Hát, 20-ban, mert 21-ben volt már a toruni fedett EB. És igen, tehát a 20-as évem az itt ezzel ment el,
És szerintem én ezzel az évvel, ezzel a karanténnal, térdsérüléssel, szúrással kicsit úgymond a motivációm is elment. Tehát, hogy úgy voltam, hogy jó, akkor majd. Tehát úgy, amilyen lett az egész világ, hogy azt hallottuk, hogy most nem lesz olimpia, majd lesz, lehet jövőre, és akkor most nem lesz EB, azt is eltöröljük. Nem lesz fedett világbajnokság se, eltöröljük. És ezt így nagyon átvettem ezt a mentalitást, hogy jó, hát majd akkor lesz olimpia, majd akkor, ha szólnak, hogy lesz, akkor kicsit összeszedem magam, majd akkor jövőre, majd akkor egy fél év múlva. Tehát, hogy egy kicsit így elkezdtem hesegetni, úgymond nem is a problémákat, hanem a teendőimet. És ez egészen akkor merült fel bennem, amikor 21-ben a toruni EB-n ugye nagyon rosszul szerepeltem, középdöntőbe se kerültem, 8-21-et futottam, és épp, hogy kicsúsztam a középdöntőből, és az ott nagyon, onnantól elkezdődött egy gödörbe menetelés, és hát ezt nem állítottam meg egészen 2022, tehát ez egy évig tartott. Hát igen, azt néztem, hogy bizony, a 802-es egyéni csúcsod volt, ami 19-ből datálható volt, és ugye azt közelítetted nagyon meg a döntőben, a fedetteben, és utána, de említetted azt is, hogy sérülések is voltak. Van valami olyan Achilles pontod, amire neked különösen figyelni kell, amit már ugye az elmúlt 4 évből tudod, hogy jó, akkor nekem ez erre figyelni kell. Hál' Isten lekopogom, de nem vagyok sérülékeny. Tehát tényleg itt vagyok 30 évesen, és nem volt egy szakadásom, nem volt műtétem. Tényleg egyedül ez a 2020-ban ez a térdsérülés, de utólag ugye ez kiderült, hogy nem is a térdem volt, hanem a hajlítómnak a tapadása, és akkor ezért tudtuk orvosolni ugye egy PRP injekcióval. Szóval inkább nekem az szokott lenni, hogy mivel nagyon robbanékony izomzatú vagyok, ezért egy-egy izomnak az eredése vagy tapadása kicsit meg tud húzódni, be tud gyulladni. Például most fedett pályán is kicsit szenvedtem a közelítőmnek az eredésével, mert ott csonthártya gyulladást okozott, de hál' Isten mindig olyan kisebb sérüléseim voltak, amit így kordában tudtam tartani. Tehát, hogy ezt te is nagyon jól tudod, hogy egy atlétának olyan nincsen, hogy semmilyen nem fáj. Nagyon ritkán, nyáron, amikor megpihensz. De ha meg nem fáj semmim, akkor meg egy kicsit így megijedek szó szerint, hogy nem valamit rosszul csinálok, igen, mert nem fáj semmim. Tehát, hogy valami icipici, tényleg már sokszor fáj valami, és észre se veszem, hogy ja, hát mondom, tehát ez mindig fáj, tehát, hogy, vagy ha reggel felkelek, és így, most nem fáj a derekam, tehát most miért nem? Tehát, hogy ez fura, tehát, hogy pici fájdalom az mindig ott van. Hát az élsport ritkán egészséges. Igen, és tehát akkor ez nem egészséges. Voltam. Igen, ezen a szinten nem. Meg egy kicsit mazoisták ebből a szempontból. Említetted, hogy robbanékony vagy, és ezt én akartam is kérdezni, hogy ugye neked rettentő jó a rajtod. Én azt mindig elalélve nézem, hogy tényleg a legjobbakkal is vagy, még akár előttük is vagy, és ez a fedett pályán, ez óriási előny, és ezt hogyan tudod átvinni a szabadtérre, hiszen világbajnokság következik, és hát én őszintén bízom benne, hogy azért minél többen lesznek ott, te is. Hát igazából ugye sokszor volt ez téma, hogy de jó, nagyon jó a rajtod, de a gátfutás az 100 méter. Tehát ha sprintszámról beszélünk, tehát a 100 méter gátfutás is ugyanolyan sprintszám, mint a 60 méteres gátfutás. Tehát én mindig azt mondom, amikor valaki azt hangoztatja, hogy nekem jobban fekszik a 100 méteres gátfutás, a 60 méteres gátfutást én úgy fogtam fel most télen is, hogy ez egy nagyon szuper felkészülés a szabadtérre. Mert ugye a 60 méter gát az pont a fele. Tehát én azt most begyakoroltam úgymond a 100 méter gátfutásnak az elejét, az első 5 gátját, és ugye 100 méter gáton is ahhoz, hogy jó időt fussak, ahhoz, hogy versenyben tudjak lenni az elittel, ott jó rajt kell. Tehát, hogy amit te is mondasz, hogy azért, ha megnézzük, a profik nagyon rosszul nem rajtolnak. Lehet, hogy gyengébb, most, ha hozzám viszonyítjuk, persze gyengébb, de nagyon rosszul nem rajtol. Ez egy sprintszám, tehát, hogy itt az idegrendszernek frissnek kell lenni, és én nagyon bízom abban, hogy ugyanezt meg tudom csinálni 100 méteres gátfutáson is, és szépen ezt tovább vinni. Hiszen én úgy éreztem, hogy most fedett pályán is a távval nem volt problémám. Tehát, hogy én nem azt láttam, mint például Glasgow-ban,
még pont te közvetítetted, szerintem Gerivel emlékszem is a döntőt, és ott nagyon szemmel látható volt, hogy nagyon jól elrajtoltam, de rám jöttek, és úgy kicsit úgy megült a futásom, már 60 gáton is. De most nem úgy futottam a 60 gátot, hanem elrajtoltam, sőt a döntő, vagy a középdöntős futásomnál ugye a francia világbajnok lány, akit kiszorítottam, ő vezetett végig. Tehát ő még szerintem extrában rajtolt, vagy brutálisabb volt szerintem az első két gátja, mint ott bármelyikünknek. És én is, amikor visszanéztem videóról azt a futást, így néztem, hogy ebből hogy lettem negyedik, mert konkrétan így második gáton olyan, mint hogyha úgy 7., 6. lennék. Tehát, hogy én nem... a végére. Igen, tehát, hogy jó a ritmus, ugye, akkor ez nyilván gyorsulni fog, nem fogsz visszaesni. Ezt kell gyakorolni. Van még pár hónapod, meg ha jól tudom, akkor, hát végül is még annó, mikor én voltam aktív, akkor mi mindig úgy fogtuk fel, ahogy te is, hogy ez egy jó gyakorlat, a fedett pályát a szabadtér előtt, mert van, aki ki is hagyja, tehát megtöri egyébként egy kicsit a melót. Szerintem én szerettem, hogyha nem csak azt neked jó ügyesség, de távolugrásban egy picit azért ez másabb, nem nagyon, de hogy van, aki egyáltalán nem fedett pályázik, mert egy hosszabb felkészülést nyit a szabadtérre, és neked ez idézőjelben nincsen jobb edzés egy versenynél, ha ezt vesszük a közhelyeket. Meg hát a max sebességen végigfutom ugye az 5 gátat rajtgépből, versenytávon, versenymagasságon, ennél jobb nincsen. Tehát ennél jobb edzés nem tud az ember magába tenni. És akkor innentől kezdve erre tudsz építkezni így majd a nyárra, vagy hát én legalábbis mindig így fogtam fel a fedett pályás történet. Ha ott valami adódik, hát az egy külön ajándék, pláne egy ilyen évben, amikor ugye itthon van a világbajnokság, úgyhogy én ezt abszolút ugyanígy látom, hogy ez egy tök jó alap, és akkor most, hát ha jól tudom, akkor edzőtáborban voltál már 2 hetet, és éppen nagyjából pakolhatsz, mert nem sokára indulsz. Ki se pakoltam igazából. Hát igen, ugye kicsit kemény most a menet, mert Isztambul után 6 kemény napot töltöttem itthon, és utána már Cipruson töltöttem 2 hetet. Most volt szerencsém Ciprus után 1 hetet Debrecenben tölteni, és akkor most 6 napot itt Pesten, és most szombaton már utazok is Ciprusra megint 2 hétre, aztán 2 hét megint itthon, és megyek Medulinba, Horvátországba edzőtáborba, tehát megúni nem fognak az itthoniak, az biztos, de nincs ezzel baj, hiszen most erről szól, tehát hogy erre kell feltenni mindent, hiszen az augusztusi budapesti világbajnokságon én úgy szeretnék ott állni, meg kijutni, hogy igenis mindent megtettem, és igenis ez a sok áldozat, ez megérte és meghozta a gyümölcsét. Egy kérdésem lenne még alapvetően, hogy ugye van ez az új versenyrendszer, ami alapján ki lehet jutni, hogyha elég pontszámot gyűjtesz. Jó, nyilván nincs, hát amikor én voltam, akkor ez teljesen más volt, akkor mindig volt egy szint, és akkor volt egy magasabb szint, hogyha többen akartak menni, tehát hogy az egy másabb történet volt, de visszasírod esetleg azt? Nyilván attól is függ, hogy mekkora lenne az a szint, amit futószámokban nem voltak olyan irreálisan elvetemült szintek egyébként, valahogy úgy emlékszem. Tehát az olyan ugróként néha országos csúcsot kellett volna távolugrásban ugraniuk, de hogy inkább ezt választanád, hogyha ha lenne lehetőséged persze választani. Igazából szerintem mind a 2 kvalifikációs rendszernek van előnye, hátránya. Én igazából ebben is elég szerencsétlen voltam világéletemben, mert a Riói olimpiára volt azt hiszem még 13-15 másodperc a szint. Utána a londoni olimpiára, a londonira volt 13-15, és a Rióira levitték már 13-0-0-ra. De addigra már 2016-ra ugye tudtam 13-0 és 15 között futni, tehát megint levitték. Akkor utána bejött ez a rendszer, plusz bejött a Covid, és akkor én teljesen elveszítettem a fonalat. Igazából szerintem ezzel a rendszerrel, a mostani rendszerrel nincsen probléma, csak nagyon a stabilitásra hegyezik ki a hangsúlyt. Tehát, hogy most, hogy nekem volt egy ennyire stabil fedett pályás szezonom, így azt mondom, hogy ja, hát persze, hát így ki lehet jutni, igen. Csak amikor a sportoló ilyen, mondjuk nem talál bele, vagy nincsen 100%-ig ott, akkor nem fog tudni kijutni.
Tehát nekem is most az a célom nyárra, hogy ugyanezt a stabilitást, és hogy most az 13-0, 12-90 vagy 13-10, tehát hogy én nem akarok időt mondani, csak hogy stabil legyek, hogy ne szórjak, tehát fél másodperc ingadozás nem fér bele. És fedett pályán is ugyanez van, hogy ott meg mondjuk a 0,2 ingadozás nem fér bele. Tehát, hogy itt mert ugye nekem most úgy van, hogy van 2 nagyon jó időm fedett pályáról, tehát ehhez hozzá kell még tennem 3 nagyon jó időt szabadtérről. De az nagyon jó lenne, hogyha mondjuk 5 versenyből meg tudnám oldani, nem pedig 10-ből. Tehát, igen, 7, ha jól emlékszem, akkor 7 versenyed volt, 7. volt az EB igen, igen. is. Tehát ugye azért az egy aránylag rövid időszak, igen. A fedett pálya, egy-másfél hónap. Igen, meg hát ugye ott be tudja vállalni az ember, volt olyan versenyem, hogy szerdán Linzben versenyeztem, csütörtök este már Ostravában, de szabadtéren ilyet nem tudsz bevállalni. Tehát a 100 gád, ugye itt jöhet egy 20 fok, jöhet szakadó eső, jöhet nagyon nagy szembeszél, tehát az jobban kivesz az emberből. Dupla annyi. Hát, azért azt is igen, meg hozzá. dupla annyi, tehát hogy arra nem is beszélve. Igen. Emárt, hogyha bár mondjuk, hogyha legyen így, a VB-n ott látunk, akkor én nagyon bízom benne, hogy ott is majd lesz egy ilyen kis sorozat terhelésed, úgyhogy igazság szerint én ezt szeretném kívánni, hogy szurkolhassunk, és mivel az Eurosport adja, hát ha megint lesz. Izgulhattok Gerivel majd megint, neked, és remélem nem arról fogtok beszélni, hogy és nagyon jó volt a rajtja, de most nem. Egy kicsit, mint a megült volna, hanem hogy úristen, hogy jön ez a lány. Zsinóron, remélem, és igen. Akkor ezt kívánom szívből, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én köszönöm.